A videó támogatója a kézi fordítógépek elkötelezett gyártója a Wasco. A készülékeket a világ nagyjából 200 országában használhatod, roaming és egyéb költségek nélkül, a Q1-es modell pedig akár 54 nyelven is meg tud szólalni a saját hangodon. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A Xiaomi a 16-os számot kihagyva, lényegében olyan, mint a két generációt ugorva, de sokkal korábban mutatta be az új T sorozat két tagját, méghozzá a Xiaomi 17T-t, illetve a 17T Pro-t. A korábbi videóban már foglalkoztam az egyébként 220 000 forinton startoló, de a Tamzsó X17T kuponkóddal 25 000 forinttal olcsóbban megvásárolható 17T-vel, most pedig ugyanez a kuponkód érvényes a 300 000 forintba kerülő, vagyis ilyen alapáron piacra kerülő Xiaomi 17T Pro-ra, ami külsőleg bár nagyon sokban hasonlít a 15T Pro-ra, vagyis az elődjére, azért sokkal erősebb lett, még komolyabbak a kamerák, a kijelző, illetve az üzemidő is, hiszen sokkal, de sokkal méretesebb telepet kapott, mint az előtt generáció. Lássuk tehát, hogy megéri a 17T Pro akár a 17T-vel, vagy éppen a konkurensekkel szemben, és hogy mit kell tudni róla. Ja, és a szokásos módon kérlek lájkoljatok és kommenteljetek, hogy tetszik a 17T Pro, mert az algoritmus ezt megköveteli tőlem. Köszi! A Xiaomi 17T Pro azért jóval vaskosabb, nehezebb és méretesebb, mint a kis testvére, a 17T, hiszen ebben a szériában már elkülönül egymástól ilyen tekintetben is a két telefon. Egy picivel lett csak nehezebb, mint a 15T Pro, ettől függetlenül sokkal nagyobb az akkumulátor benne, szóval ez megbocsátható. Egy 8,25 mm vékony készülékről beszélünk, ami 219 g-ot nyom, IP68 víz- és porrálósággal rendelkezik, és Gorilla Glass 7i üveg védi mind az előlapját, mint pedig a hátlapját, a keret pedig alumínium. Érezni benne a minőséget, nagyon jó a fogása, de azért hosszú ujjak, nagy tenyér is szükséges ahhoz, hogy átérjük a telefon képernyőjét. A jobb oldalra került a hangerőszabályzó billentyű, valamint a bekapcsoló gomb, felül és bal oldalon is csak antennacsikokat láthatunk, alul viszont nagyobb a zsúfoltság, hiszen van egy tálca, erre 2 darab nanoszimet helyezhetünk, de támogatott az eSIM, vagyis a virtuális kártya is, és még egy USB-C csatlakozót is felfedezhetünk, de csak 2.0-ás, ami azért fájó, mert akár 8K videóknak a felvételére is képes a főkamera, és ilyen méretű fájlokat azért sokkal gyorsabb lenne legalább egy 3-as USB-n átmásolni. Ezen kívül pedig sztereó hangzásra képes a telefon nagyon jó hangminőségben, hiszen fölül és alul is van hangszórója, a felső az egy hibrid beszélgetési plusz rendes hangszóró, de tényleg jól szól, zenehallgatásra is alkalmas. A hátlap letisztult, 3 színben vásárolható meg a mobil, de ebből a szempontból nagyon hasonlít elődjére a készülék. A kamera egy picit kitüremkedik, nyilván billeg rajta a telefon, de a dobozban az USB-C kábel, a SIM-tű és a használati leírás mellé tokot is mellékelnek, ami kiküszöböli ezt a problémát, viszont a gyári töltőt mindenképpen utólag plusz pénzért kell beszerezni. De térjünk rá a kijelzőre, hiszen azért az jóval méretesebb, mint a 17T-nél. Egy egyébként 6,83 incses AMOLED kijelzőt találunk itt, ami nem LTPO, hanem LTPS panel. Ez egyébként 2 helyen érezteti a hátrányát egy fejlettebb panelhez képest. Az egyik, hogy 144 Hz-es ugyan a maximális képfrissítése, de csak 1-2 játék tudja kihasználni, inkább 120 Hz-en fut a rendszer, de hogyha lejjebb kell venni a képfrissítést valami miatt, akkor 90-re, 60-ra, esetleg 30-ra tudja redukálni, de nyilván ezt az átlag felhasználó nem fogja észrevenni. Fontosabb viszont, hogy PWM tompítást csak a 17T kapott, ott 3840 Hz-es a PWM dimming, itt viszont csak DC van, nem is tudtam mérni éppen ezért PWM értéket, függetlenül ettől van egy csomó szemkímélő mód is, tehát nem fogja annyira bántani az arra érzékenyebbeknek a szemét ez a panel sem, de valahogy úgy érzem, hogy a szemkímélés a 17T Pro-nál nem kapott akkora hangsúlyt, mint a 17T-nél. Függetlenül ettől viszont egy nagyon jó panelről beszélünk, Dolby Vision HDR10 támogatással, 1280x2772 pixeles felbontással, vagyis 447 ppi-s képpontsűrűséggel, vékony keret, sík kialakítás, gyönyörű színek és nagyon jó fényerő jellemzi ezt a panelt, amit mind nappal, erősebb fényben, mint nyilván esetleg már alkonyatkor is jól lehet látni. Egyáltalán nem találtam benne
a DC dimmingen kívül kivetni valót, és hát nyilván a Widevine L1-et is támogatja, tehát a nagy felbontású streaming tartalmak is fogyaszthatók rajta. Ami egy kicsit fájó még ebben a 300 000 forintos ársávban, hogy még mindig csak optikai újranyomatolvasót ad a Xiaomi ennyi pénzért, aminek a működési sebessége rendben van. Nyilván azért nem olyan villámgyors, mint az ultraszónikus, de még így is jól működik, persze ennél már jobban kell figyelni a vastagságára a fóliának, de én nem találtam erre utaló nyomot, hogy a gyári fóliával ez gondot okozna. Alapvetően még van egy 2D-s arcfelismerésre képes előlapi kameránk is, de hát én inkább az újranyomatolvasót használnám. Szóval a panel tekintetében, ha nem is a csúcs, de azért egy felső kategóriát megkapunk. Hardware szemszögből viszont tényleg nincs kivetni való, hiszen azért egy MediaTek Dimensity 9500 lapka duruzsol legbelül 3 nanométeres csíkszélességgel, és legalább 250 GB-os UFS 4.1-es tárolóegységgel, de létezik a telefonból 512 GB-os, vagy akár 1 TB-os is, minden esetben viszont 12 GB-nyi RAM jár a tárolóegység mellé, amit virtuálisan lehet bővíteni. Alapvetően ez az SoC kiegészítve a Mali G1 Ultra MC2 grafikus meghajtóval, hát nyilván minden program, illetve játék futatását lehetővé teszi. Nem volt olyan produktum, ami ne nyílt volna meg villámsebesen, illetve hát azért nyilván komoly terelésnél érezhető már a melegedés, főleg az alumínium keretnél, illetve az üveg hátlapnál, de azért ennyire drasztikusan ritkán tereli meg az ember, aminél a hevülés észrevehető a mindennapokban, az a videózás, illetve a játék. Ilyen téren a 17T talán egy fokkal hűvösebb, vagy pár fokkal inkább, de azért itt sem érezhető, hogy annyira durván melegedne, csak hogyha tényleg kihasználjuk a 8K videózást, vagy akár a grafikus teljesítmény maximumát. De egyéb esetben viszont egy villámgyors, nagyon jól használható rendszerről beszélünk, ami Android 16, illetve HyperOS 3. Ez frissülni is fog még egy jó 5 évig majd főverzió tekintetében, és 6 évig biztonsági szempontból, szóval up-to-date-ek leszünk még azért jó néhány generációig. Nincsenek reklámok szerencsére, ez nem jellemző a Xiaomi termékekre, ugye itt csak a Xiaomira gondolok, nem a Redmire vagy éppen a Poco-ra, és nagyon jól személyre szabható ez a rendszer, jól is működik, különböző widgetek, gyorsváltási ikonok is vannak, lenyitható az értesítések sáv, és hát persze mindent személyre szabhatunk az ég egyet a világon. A beállításokban többek között azért itt vannak a lehetőségek arra, hogy a képernyőzárral, az értesítések és az állapotsorral, valamint a kezdőképernyővel babrágassunk. A kezdőképernyő alatt viszont a kijelző és a fényerő lehet még fontos menüpont, hiszen azért a színsémát ugyan állíthatjuk, de a legfontosabb a Xiaomi iCare Shield, vagyis a szemkomfort mód, ami TÜV Rheinland minősítést is kapott, és villódzásmentes DC fényerőszabályzást tesz lehetővé, viszont ugye nincsen, ahogy mondtam, PWM tompítás, és 1 Hz-re is le lehet vinni egyébként a fényerőt, ami tényleg abszolút nagyon magas is lehet, az általános ilyen 800 és 1000 nit körüli, de a valami elméleti maximum ilyen 3500 nit körül van. Frissítési frekvenciát is lehet is nyilván állítani manuálisan, illetve a személyre szabásnál van Always on Display funkció, amit ennél a telefonnál legalább nem limitált 10 másodpercben a Xiaomi, hanem akár mindig aktív lehet, vagy ha csak ránézünk, vagy hogyha megbökjük a kijelzőt, kinek melyik a legjobb. Ezen felül pedig a további beállításoknál is vannak még ügyességek, képernyő videófelvevő, memória bővítmény, szülői felügyet, vagy éppen második asztal. De vannak még plusz feature-ök, amik segítik azért a rendszer, illetve a felhasználók a munkáját, ilyen például a Google-féle karikázva keresés, ami ügyesen dolgozik, és könnyebb így kutatni az interneten, a kép a képben üzemmód, amikor 2 alkalmazást vagy egymás előtt nyitunk meg, és így nem zavarjuk egyikkel a másikat, vagy pedig egy más mellett, hiszen így produktivitás szempontból is magasabb szintet képvisel a telefon. Meg az AI-ban is nagyon erős a Xiaomi, hiszen a Hyper AI-nál nem csak a Gemini-t találjuk meg, hanem emellett még itt vannak a dinamikus háttérképek, az AI írás, a kreativitás asszisztens, a beszédfelismerés, lefordítás, tolmács, feliratozás és javarésze ezeknek nagyon jól működik magyar nyelven, akár az átirat is, amikor valamilyen hangot veszünk fel, szóval azért azt hiszem, hogy gatyába kell ráznia magát sok konkurensnek, mert a Xiaomi a magyar nyelvet is előszeretettel tudja, használja, fejleszti, meg hát nyilván az AI az segít a képszerkesztésben, akár a tárgyak eltávolításában, akár többek között mondjuk a képeknek a finom hangolásában is. A rendszer tehát nagyon stabil, gyors, sokáig fog frissülni, és nem tartalmaz reklámokat, tehát elégedettek lehetünk, applikáció kínálat terén pedig van biztonságmenüpont, különböző rendszer szintű felesleges fájlok eltávolításával, van még Gemini, vagy Gemini, mesterséges intelligencia asszisztens, egy nagyon korrektül használható és szép időjárás alkalmazásunk, és még a Mi távirányító sem maradt ki, vagyis a hátsó infrát használva akár különböző eszközöket is vezérelhetünk ezzel a telefonnal. Na de lássuk inkább, hogy kamerás téren mit tud a készülék, mert ebben nagy különbség nincs a 17
17T, illetve a 17T Pro között, ami egy fokkal talán jobban elbillenti a mérleg nyelvét a sokkal olcsóbb 17T felé. A főkamera viszont azért más, szóval nyilván éjszaka tetten érhető némi differencia a két telefon között. Az elsődleges szenzor egy 50 megapixeles Light Fusion 950-es szenzor f/1,67-es apertúrával, optikai stabilizációval és 8K 30 fps-es videófelvételi lehetőséggel. A telefotólencse 50 megapixeles, egy Samsung JN5-ös szenzorról beszélünk, szintén OIS-sel és f/3-as rekeszértékkel, valamint akár makrofotózási képességekkel. A nagylátószögűnél kell kompromisszumot kötni, hiszen ez 13 megapixeles, egy OmniVision OV13B-ről van szó. Előlapi kameránk is van, 32 megapixeles Samsung KDS ez a lencse, ezzel készítettem néhány fotót, illetve egy előlapi videót is. Tesztvideó a Xiaomi 17T Pro előlapi kamerájával, egy kicsit árnyékba vonulok, utána kijövök a napra, hogy a dinamika tartományt tudjuk ellenőrizni. Mögöttem a Kerepesi útnak a zaja szűrődik ide, szóval azért fel van adva a lecke, és még sétálok is, hogy vlogszerű legyen a felvétel, szóval jön a kép és a hangminőség. A kameraszoftver jól átlátható, okos, ügyesen működik, lehet váltani a különböző lencsék között, vagy akár így tekeréssel zoomolgatni, lefele húzva az ujjunkat képarány, fényképfelbontás, HDR, vízjelezés, vagy éppen szuper makro, felfelé húzva pedig gyors fényképezés, dupla videó, filmezés, panoráma és a többi és a többi. Videózni 8K-ban lehet a főkamerával, a nagy látószögűvel 4K 30 fps-sel, az 5-szörös zoommal pedig 4K 60 fps-sel, szóval különbözik a videófelvételi képességeknek a sora a különböző lencséknél. Van ProMode, portrét, dokumentumolvasás, és hát nyilván rengeteg finom hangolási lehetőség a beállításokban, akár az általános fényképekkel, videózással, vagy egyéb beállításokkal kapcsolatban érdemes ezeket kiismerni, mert azért nyilván kétféle módon is lehet fotózni, van az autentikus, illetve a vibráns, nyilván kinek hova kell majd a különböző fotóknak a garmadája, közösségoldalakra, vagy a jövőt nézve bármikorra. Nézzük meg a képeket. Egymás mellé helyeztem a 3 lencsével készült fotókat, és a főkamera nappali fényviszonyok között kiváló teljesítmény nyújt, részletgazdag és éles felvételeket készít, minimális zajszint mellett. A fehér egyensúly és a kontraszt pedig pontos, ami természetes, mégis élénk hatást kölcsönöz a képeknek. Ugye lehet váltani a két üzemmód között. Az ultraszéles látószögű és a telefotó egységek szintén jól teljesítenek jó fényben, mert a főkamerához képest azért a sarkokban enyhe élességvesztés vagy szoftveres utóélesítés figyelhető meg. A színek konzisztensek maradnak a különböző lencsék között váltva is, a portré mód pedig kiemelkedő, a háttérelmosás pontosan különíti el a témát, és a bőrtonusok és természetesek maradnak. Kevés fény mellett az automatikus éjszakai mód hatékonyan lép működésben, és feltűnően tiszta, jól exponált éjszakai fotókat eredményez. A főkamera nagy szenzora és az optikai képstabilizálás révén a képek élesek maradnak, a szoftver pedig remekül tartja egyensúlyban a sötét és a világos részeket. A fényforrások nincsenek túl exponálva, és a sötét árnyékos területeken is rengeteg részlet felfedezhető. Nincs zaj, a kiegészítő kameráknál viszont azért már nyilván érezhető némi elmaradás a főegység mögött, de azért a nagy látószögű kullog a sor végén, a teleobjektív az ennél sokkal jobb fotókat készít, közösségi médiára azért alkalmasak ezek a képek, és hát nyilván azért előfordul némi részletvesztés vagy enyhe elmosódottság a zajszűrés miatt, az összkép viszont nem rossz, a színek telítettsége jó, a hangulatos kontrasztok megmaradnak, de azért az ultraszéles hát egy kis frissítést megérne. Mutatok még gyorsan néhány makrofotót is, hogy azért lássátok. Nyilván nem szuper makrók ezek, mint hogy a rendszer nevezi, 20-30 cm-ről lehet éles képeket lőni. Videózás tekintetében egyértelműen látszik, hogy a főkamera viszi a hátán a telefont. Ezek a videók nagyon szépek, élesek, kontrasztosak és részletgazdagok. Nappal még a teleobjektív is tökéletesen helytáll, és az ultraszéles látószöggel sincsen probléma, de azért ott a felbontás már érezteti a negatív hatását, nem a 4K miatt, hanem a szenzor miatt. Éjszaka jön ki az igazi különbség a 3 lencse között, hiszen azért a nagylátószögű az sokkal több zajt vonultat föl, és sokkal kevesebb részletet, mint akár a főkamera vagy a teleobjektív. A teleobjektív a második legjobb, lehet azért zoomolgatva videózgatni, hiszen egész sok fényt tereszt be, és összességében viszonylag részletesek a felvételek, de hát egyértelmű, hogy a főkamera az, ami a legjobb az összes közül, nagyon jó minőséget képvisel a kategóriájában is, kiemelkedőnek számít. Mint ahogy kiemelkedőnek számít egyébként üzemidő tekintetében is ez a telefon, hiszen 7000 mAh kapacitású szilícium-szén alapú akkumulátort kapott a telefon, ami jelentős ugrás a 15T Prohoz képest, mind üzemidőben, mind pedig egyébként töltésben. Hát ugye 100 wattal lehet a készüléket tölteni a gyári adapterrel, PD szabványon ilyen 75 wattig tud felkúszni egyébként a töltési teljesítmény, wireless töltés a 17T-ben nincsen, itt viszont 50 wattal lehet a Xiaomi töltővel,
és hát sajnos csak ilyen 10-15, max. 20 watttal egy Qi töltővel, tehát nem mindegy, hogy milyen töltőt használunk ez a készülékhez. Az biztos, hogy a vezetékes 100 watttal körül 1 óra feltölteni a készüléket, és ilyen 20-30 perc között fogjuk elérni ezt a 45-50%-ot, tehát azért villámgyorsan lehet tölteni. Az üzemidő pedig nyilván attól függ, hogy mennyit használjuk a készüléket, hogy állandóan terheljük, videózunk, játszunk vele, akkor azért simán lemerül a nap végére, de általános felhasználás mellett némi fotózással, böngészéssel, képkészítéssel tényleg azt mondom, hogy azért 2 napot is ki lehet bírni, utána fogja kilehelni a lelkét, de a villámgyors töltés miatt ebből alig ha lesz majd probléma. A kommunikációs szempontból lényegében mindent tud a telefon, a Wi-Fi 7-től kezdve, nyilván itt mehetünk végig akár a Bluetooth 6.0-ig, vagy éppen az eSIM-ig, 5G-ig, az NFC-ig, az infraportig és a gyors GPS-ig is, hiszen azért ezzel is számolni kell, hogy navigálunk egy telefonnal. Ezen kívül van még egyébként VoLTE támogatás is, a térerőnek a vételi erőssége pedig nagyon szupernek bizonyult. A Xiaomi 17T Pro pedig 299 000 forintos áron kezd 12/256 GB-os kivitelben, és 379 000 forintba fáj, hogyha már dupla ekkora tárhelyet szeretnénk. Viszont ugye egyrésztről 25 000 forintot lecsípettek mind a 2 telefonnak az árából a Tamzsó X17T kuponkóddal, a mi.com-ról rendelve a készüléket, sőt, aki ezzel a kuponkóddal rendel, ugye a 17T-nél megy egy verseny, hogy a vásárlók között kisorsolok egy Poco készüléket. Hát itt is azért próbáltam valamit adni nektek, méghozzá egy Xiaomi taget, amit ugye jól használhatok akár Apple-ös, akár Androidos készülékek mellé, nyomkövetésre. Szóval, ha valaki beírja a kommentmezőben, hogy az én kuponkódommal vásárolt, akkor egy ilyet fogok kisorsolni a videó publikálásához képest 1 héttel később. És ami a pláne, hogy a drágább, tehát a 379 000 forintos modellhez választhatok ajándékot is, vagy egy Xiaomi elektromos rollert, vagy egy robotporszívót, illetve hogyha majd posztoltok erről az egészről, akkor még egy 165 wattos töltőt is kaptok. Nyilván az akciónak a határideje látható itt a képen, hogy meddig lehet ezt az egészet igénybe venni, szóval iparkodjatok és használjátok a Tamzsó X17T kuponkódot is. Tény és való, hogy én szerintem a Xiaomi 17T jobb vétel a 17T Pro-nál, jelenleg legalábbis, hiszen szinte ugyanez a kamerarendszer, egy nagyon erős hardware-rel, és hát nyilván ugyan nincsen vezeték nélküli töltés annál a telefonnál, de egy kompaktabb kialakítást kapunk. A 17T Pro is azért egy nagyon decens cucc, hiszen elképesztően erős a hardware, nagyon jó a kamerarendszere, szuper a kijelzője, még ha nem is a csúcskategóriás, és hát hatalmas az akkumulátora, hosszú az üzemideje, azért jó néhány órával tovább bírja, mint a 17T. Persze itt már azért kapunk ennél még akár erősebbnek is mondható Snapdragon 8 Elite Gen 5-ös hardware-rel rendelkező Realme GT 8-at, vagy éppen a OnePlus 15-ös széria is már lassan lekúszik idáig, de azért tény és való, hogy még mindig jól sikerült ennek a telefonnak az ára, szóval bátran labdába lehet rúgni ezzel a készülékkel is, akár még évek múltán is. Na, mit gondoltok a Xiaomi 17T Pro-ról? Várom a kommenteket, illetve a lájkot is kérlek szépen az algoritmusok miatt, illetve hát azért találkozunk a következő videóban akkor, hogyha feliratkoztok. Jó játékot, jó szórakozást, szép napot, sziasztok!